Tudja, hogy már a kiállítási képeiben is megjelentek azok a montázs képek, amelyek a diaporámával, a képkép ábrázolásával a közben keletkező nevezett harmadik képre jellemző. A föltáma 1984-ben egy kis fénykérekivel, nem tudom, hogy fönt hallani-e a... Oké. Jó, nagyon jó. Ez a legjobb. A föltáma kitűnő példa arra, hogy említettem, két kép átkoztatásakor keletkező harmadik képe, mint egyfajta szürrealista álomképe, jelképi, metaforikus erejénél fogva különleges mondani való kifejezésére használja ezeket. A felvételkor, tehát egy felvételi objektív előtt tartott zsettükör segítségével lehet olyan hatásokat létrehozni, mint ezen a képen is, mintha montázs lenne. Ez a kép azt látja, amit a zsettükör és a valós kép tükröztetésével, meg anélkül még filmre került. Még van szükség arra, hogy nem riportos eszközökkel, hanem a valóság átformálásával készítsen az ember képeket. A Rupnidis című képen abszolút építészeti fotográfia, mégis valami oka lehet, hogy a műtárgy piacon ez az egyik megjelentőbb kép. Van benne valami, ami talán a kompozíciója, a kékes tónusa, a témája miatt érdekes lehet az emberek számára. Ha ezt a képet megfigyelik, akkor a legegyszerűbb, szinte legprimitívabb nézőpontból, tehát a híd közepén megálló szemmagasságból készült a felvétel. Van, amikor gyönyörű tájakat fényképez az ember, de éppen nem olyan a felhőzet, nem olyanok a fények. Így jártam a Balaton felvidéken, amikor ezt a nagyon érdekes fát és a elsétáló lovat fényképeztem. Aztán, hogy 2 év formálódott, a Csókadéliában egy Gobelin kiállítás egyik műalkotására készült, a két tengelye körül elforgatott objektív tengelye körül elforgatott bemozdult kép szendvicselésével keletkezett a világ végén. Aztán az ember a fotográfiai pályája során mindig kísérletezik. Az utóbbi években a 3-as képek Trimons című kiállításon az járja a világot, ahol az alapötletet az IKEA-ban való vásárlásomról látott képkeret adta, ami egy szenzációs és olcsó lehetőséget adott arra, hogy egy ilyen homokfúvott üveg szerűgez fóliával gyártott látvány keretbe foglalja az ember elképzelését, amit a diaporában eszközeivel is meg lehet valósítani. A vágy látványa, a széles kitekintésre érett segítséget Zsolt, hogyha még valaki társulna. A kiállítások során az ember megtanulja, hogy nem csak jó képeket kell falra tenni, hanem ezt valamilyen formában egyfajta szerkesztéssel azt a végét fog meg, és akkor ismerjük azt az egyszerű eszközt, ami egy kis, igen, egy digitális egy kis webkamera
segítségével 10-16 képből, aztán fotosztics szoftver segítségével összerakja az ember. És már ennél is, noha én tudom, hogy mivel kell perfekt, tökéletes panoráma képeket készíteni, de nem akartam olyan dögvonalmasokat csinálni. Ezért már a felvételkor szándékosan több hibát vétettem. Egyrészt, hogy a gyerekeimet megvártam, hogy ide-oda futkározzanak, több ponton legyenek jelen. Másik, nem tettem állványra, és gondos szögeltolással készítettem volna képről képre az alapfelvételeket, hanem közben még direkt meg is döntögettem, hogy van majd szépen a fotosztics, hogy fogja ezeket összehozni. És ezek az illesztési hibák, amiket tudunk, hogy lehet mesterségesen is előidézni, ezek adnak valami olyan pluszt a képhez, amit egy tökéletesen jól megoldott kép, akár csak unalmasan kápjált volna. Ez a kép nem az életművet pontosan darabjaihoz tartozik, azért mutatom példaként ezt az aposta megoldást, hogy az élet minden napjainkban törekedjünk arra, hogy ne csak a példaképeinket utánozzuk. Egy jobb kópia sem tudna meggyőző lenni, közben le is tehetnek, akár össze is lehetek. A lipóteri vilmán természetesen az párhuzamosan fut a művészkedő vagy a fotoművész vilmájával, ami egyáltalán nem egy skizofrén állapotot jelöl, hiszen az ember, amikor fotoriportot készít, reklámfotó, tárfotó, plakátra, naptárra, az illusztráció, akkor alkalmazott fotósként becsületesen keresi a kedvenét. És nincs ebben semmi rossz, azt is ugyanolyan szívvel, lelkiseléssel lehet csinálni, mint amikor megrendelésre egy kiállítást, egy diaporámát, vagy egy könyvet kérünk az embertől. A kínautam az riporteri eszközökkel tette lehetővé, hogy megerősítsem az élményeimet. Mégis a megszokott és akár egy turista is leképezheti azokat a látványokat, amelyek például Kaskárban, a folyóparton, a válságképen utat. Sok apró, mozgó, hangszerű figurát, hogyha nagylátószöggel, távolról, fölülről, hídról fényképezem, az ember úgy is fölfedezi, hogy be kell tenni a darabjaikat, mert részleteiben sokkal izgalmasabb és sokkal fontosabb dolgok történnek. Történetesen a lovát vagy a szamarát közvélemény csutakoló férfi már éppen eltartanak a folyócskától. Az árnyékok miatt és a felülnézet miatt adott olyan képet, amit úgy gondoltam, hogy megjelentésre érdemes. Az árnyékok, a fények, egy konyha bejáratára, ajtajára akasztott fűtőn keresztül éppen előre készülő ember látványra, szinte álomszerű szürrealisztikus, de riportos eszközökkel örökíti meg az ember a dolgát, és természetesen én is sokat olvastam a szociofotóról, én is észrevettem Kínában azokat a társadalmi különbözőségeket, feszültségeket, a szegénységgazdaság ellentmondását, amit akár ebben a képben egy munkaszüneti pillanatokban fényképeztem. Ezeknél a képeknél éppen a hitelesség, az őszintesség érdekében nem csináltam dupla rendszert, skripaszaltót, hiszen még gondoltam, hogy akár egy kapura bejáratra, egyik lakó negyed bejáratának a számozásában is megtalálom azokat a jeleket,
amelyeket természetesen bárki felfedezhet, de számunkra különös értékkel bírnak. Aztán az ember még a portré esetében, mint az Urbora asszony esetében is felfedezi, hogy nem csak a jól derített, akár vakúval indirekben világított tűéles képek hitelesek, hanem a digitális technika nagyobb fényárnyék tartományt is képes átkövelni, hanem a természetes fény, ami nem mindig úgy világít, ahogy egy műteremben elvárható, de sokkal érdekesebb és hitelesebb, és a Zeus portrénál is, hogy ahol a fal a háttérből az ember többet hagy a képen a kellepénél, bár ott tanultuk, hogy a képet úgy kell vágni, hogy bármi, ami nem hordoz információt, azt akkor le kell vágni. De ha ezt a semmi információt nem hordozó részből levágó, akkor egy unalmas középpontra kontrollált portré kapható. Nem mentett volna még a természetes ablak fényvilágítása sem. Tehát ez a két tér, ez éppen olyan személyben a szünet, nagyon is szükséges része még egy olyan képnél is, ami szintén nem a pályázatok díjazott képeinek a sorába tartozik. De az ember nem csak azért fényképez, hogy pályázati sikereket érjen el, hanem mert érdekli valami, és akár az a hétköznapi pillanatok, mint a utcai borbélynak az egyik alkotással, amely szépen borotvált arccal változott. Én meg közben izgultam, Isten bizony, hogy ha lett volna törvő, akkor rágtam volna a törvőmet izgalmamba, hogy meg ne vágja. Mert közben, amíg borotválta, turkálta a kést, oda szólt a szomszédasszony, hoztak neki krumpli tojást, és közben dolgozott az éles késsel, de hát túlélt ez a szerencsétlen, sőt, hogy fizetett is hálából, tehát meg lehetett elégedett. A portréfényképezésnél vannak eszközök, amikor a háttérből, tehát a függőnekből kitekintő arcokat fényképezzük. Ezekre azért van szükség, mert mégis elhúzhattam volna a függönyt, vagy megkérhettem volna, hogy nézzenek ki a résen, de abban a pillanatban egy olyan optikai játékot veszítettem volna, ami mondom, nem egy nagy kép, de enélkül szegényebb lett volna. Aztán ismertem, hogy nem emlékszem meg a megszokott tanított portréfényképezési sémákkal. Ez a kedvenc portrém nem kötelező másik szeresse, de az eredeti digitális felvételem az egész arc, a fej a képen kerül. De annyira szuggesszívnek éreztem a lány tekintetét, hogy egyre inkább ráközelítve, és végül ennél a képvágáson maradva, úgy gondoltam, hogy sikerült ezen az arcon a tekinteten keresztül az új embernek egy típusát, ha úgy tetszik, és vegyek egy kicsit bátor nagyképűnek lenni, hogy a lelkét próbáltam megmutatni. Ez egy nagyon fontos dolog, hogy a látványon túl, vagy keresztül az ember mindig a lényegre, az emberre, az ember lelkére koncentrál. Persze érdekes, hogy milyen környezetben élünk, azt megmutatni eszközéket, a ruházatot, a tájat, a lakó egy környezetet, de az ember a lényeg, amely mindezt a környezetet alakítja, birtokolja, vagy függ tőle. A Sejemút, amit én így jártam, a kínai fotográfusok társasága meghívására, nemzetközi csapattal, az 12 000 kilométer utazást jelent autobusszal, repülővel utaztunk a 14 000 kilométer, gyalog, aztán számolatlanul
de a Tatamagos sivataktól a Tanúmedencén keresztül a Tiensán hegyláncfelé jutottunk, és közben városokat, falukat, tájat, az embereket, állatokat, természeti és épített környezetet fényképezve egy olyan tanulmányutat dokumentálhattam végig, ami egykori alkotó utazásainak a nyomdokain az északi és a déli selyemútat járta végig. A selyemútról tudjuk, hogy az ősrégi kínai civilizáció nyugat felé terjesztésének fontos csatornája volt, hiszen minden ezen a csatornán jutott el ide és oda, tehát a selyemútendőktől az apu ajándéktárgyakon keresztül a ékszerekig, ami fizetőeszközként is szolgál, és elindult egy olyan kulturális csere, kereskedelem, azt szabad ezt a szót használni, amit ma a táncegyüttesek külföldi vendégszereplése, vagy a futballmérkőzések, az is egy társadalmi esemény, a két ország gyakran megmérkőzik. Ezt a célt szolgálta. És az, hogy a kínai kultúrából annyit ismerünk, amennyit, a ősrégi, tehát a évezredes kultúrából nem csak a múlt emlékeiből, hanem ami megmaradt, ami látható és ami a jövőben is élő lesz remélhetőleg. Ezt tulajdonképpen életképeimnek keresztül próbálom megmutatni. Jó kérdés, hogy ha végig pásztázták a sorokat, ott helységek, helyek, földrajzi nevek, városnevek láthatók, hogy ha ennyi mindent végig vártázik az ember, akkor egyáltalán mit lát? Hát persze, ez nagy kérdés, hogy a felszínesség az mennyire képes, hogy az ember áttörje. Én ezt megpróbáltam, és a diaporában azért egy remek eszköz arra, sűrítve, koncentrálva a zenével, a ritmussal, a képek és a zene ritmusával a mondani valóját az ember szabad végül megfogalmazza. Levetíteném a Sejemút című géptanárnak, amiről majd milyen munkával a részletekkel keresztül is képet alkottunk. Minden megtartson szövegület, hogyha az ember, amikor bármilyen munkához, tehát akár egy diaporával, diagram készítéséhez nekifog, természetesen sokat gondolkodik, érdemes lejegyezni, és egy forgatókönyvvé alakítva az egész történetnek, amit el akar mondani, a vázát, a dramaturgiai vázát megszerkeszteni. Aztán, amikor a szemét és képet keres hozzá, természetesen látjuk, hogy a konceptuálás az egy nagyon fontos dolog, hiszen ha most így egybegyűjtve a képeket, külön mappába gyűjtve átlagozom, akkor azt kell mondanom, hogy a legkülönbözőbb jellegű, témájú, stílusú, hangulatú képek sorjáznak egymás után, amik így esetleg ilyen slide show formában gyorsan levetítve, azt egy élő szavakkal, tehát élőbeszéddel kísért előadásnak az illusztrálására, de önmagában nem áll össze művészi értékű vagy igényű alkotással. Tehát első lépcsőben, amikor megvolt a képanyag, hozzákerestem a zenei anyagot, és megfogalmaztam, hogy mit szeretnék mondani a Sejemútról. Akkor kezdődött a legnehezebb évszak blognak,
mert a képek átlakozásából úgy kellett egymás mellé szerkeszteni sorrendben a képeket, hogy azok a színdinamika, a pszichológia és sok minden, ami a kompozíció, a forma egységes igényét kielégíteni képes. Tehát ezeket a szinte lehetetlenek tűnő feladatokat megoldani. Nem is mutatom az alapképek bemutatásával, nem akarom a figyelmet ebben is lefárasztani. Inkább nézzük meg, hogy az elmondottak alapján mi az, amit én végeredményben meg tudtam csinálni. A Mix Patronum számomra egy nagyon jól kezelhető, engedelmes jószág, aminek a szerkesztőfelülete kicsit hasonlít a videószerkesztő programok felületére is, tehát föl lehet tenni a munkafelületre a képeket, a hangot, a szövegeket, és akkor ezeknek az időtengelyre való pakolását, a vetítési hossza, a fényerő szabályozását, azt majd különböző eszközökkel és csúszkákkal, honnokkal lehet igazítani. Tehát kezdjük most a végeredménynél, és akkor, hogy kedvet csináljak önöknek is, nektek is ilyen utazási, beszámoló, hasonló stílusban elkészítendő változatának a készítéséhez. Elmondom majd a mutatókat is. A munkaterület, tehát most azokat mondom, hogy akik ismerik ezt a szoftvert és dolgoztak vele, tudják, hogy különböző billentyű parancsokkal lehet például pozícióban a helyzetet, a pillanatnyi megjelenítés adatait irányítani. Az egyik ilyen gomb a home vagy a end gomb, ami vagy az elejében, vagy a végére osztja ezt a sárga gombot, ami tulajdonképpen ha space billentyűt lenyomunk, akkor onnit indul a bejátszás. Ugye azt is tudjuk, hogy az F10-es, az a kis screen, a belső monitornak a előhívására vagy lezárására szolgál, és munka közben ezt bárhol tehetem, közben tudjam kontrollálni a képen, ahol eszközölt változásokat, de azt is meg tudom csinálni, hogy az F5-ös gombbal, és most azt teszem, teljes képernyőt használom ki, és ha most indítom a zenét, akkor
Tehát itt látjuk a végeredményt, és akkor tanuljunk, én magam is tanuljak, megpróbálom újra megfogalmazni a lényeges dolgokat, ami az előkészítésnél nagyon jól lehet. Tehát ahogy említettem, mielőtt az ember megkezd bármilyen diaporám készítéséhez, először is sok-sok gondolkodás során eljut odáig, hogy a mondatvalóját meg tudja fogalmazni. Ezt azért érdemes forgatókönyvé, szövegkönyvé átalakítva tovább vinni, mert a szöveges, vagy a verbális közlés mellett már odaírhatjuk a képeket, jelezhetjük, hogy milyen zenét fogunk majd használni. Leginkább tehát az a lényeges dolog, hogy a technikai értelemben minden egy jól megtalálható mappában legyen előkészítve. Én most mutatom a Linux Platinum a készült különböző végigálmáinknak a tartalmát, ahol minden, még az ilyen kísérleti vagy egyéb ilyen indító képsoroknak a képanyag is megtalálható, úgy, hogy meg van szerkesztve, mint a laptervezést, a laptükör, tehát a markó, hogy meddig jöhet ki a szöveg, számítani kell arra, hogy a különböző vetítőgépeknél, videóti vetítőknél, ha rosszul állítunk a fölbontát, akkor esetleg torzulatét vagy lemarad, tehát nem kiutóra tervezünk, hanem hagyunk margót, a képen látható jelölésről tesszük, és akkor Photoshopba ebbe az alapba tesszük a képeinket. Nagyon fontos, és mindjárt akkor a kínos eljárásnak a mappáját nyitom meg, hogy tehát minden tehát külön legyen. Tehát az audio dobozkába, feliratú dobozkába látjuk, hogy különböző zenei fájlok található. Ezek aztán később vágott vagy kevert formában, vagy teljes egészében felhasználásra kerülnek. Nagyon fontos a videó vagy a filmhez hasonlóan, hogy a főcím, az internet, azok grafikai megjelenésükben is stílusukban az egész műhöz hasonlójanak. Majdnem úgy ezt lehet mondani, hogy mint egy könyvnek a borítója, újságborító, hogy nem mindegy, milyen betűtípussal, mekkora és milyen színű betűkkel tervezni meg a designer ezeket. Tehát én is úgy gondolom, hogy ez egy külön szakma, de meg kell tanulni, mert ha itt most lapozom az alapképeket, akkor lehet látni a logikáját, hogy egy alap egységhez tartozóan a részleteket is előre Photoshopban megtervezem. Hiszen a feliratok azok akár a színket változtatják, vagy a dobütésekre végre Kína se jelenik. Marco Polo, tehát megjelenik arab nyelven is, hiszen az a terület, amit fényképeztem, ez Kínának nem a kínai része,
ezen az újból népek földjén a Han kínai 18%-át teszik a lakosságnak. 43% újból, maradék százalékból tadzsik, azerbajdzsán, mongol, stb. Tehát valamilyen népek osztozkodnak. Tehát ezért itt a stílzával, tehát hogy olyan arcid vagy marketról indokai, előkerestem egy régi átvázolást Marco amit éppen fedélyével és háttérben a hajója látszódik, hát vándorol feltette a sivatagba. Tehát itt, amit most mutatok, ezek egyes inszertek, amelyek aztán egymásba olvadva, átüléssel vagy hirtelen vágással egymást követve összességében szervezettséget kell, hogy képezzenek. Tehát ennyit az inszertekről, a szövegről. A másik egy tanácsolható dolog, hogy a fesztiválra küldjük a műveinket. A Kína selyemét az sikeresen szerepelt a világban, külön is meghívtak az olvasók, ahova kellett CD, meg különböző eszközöket tervezni, amit szintén a diaporáma figuráma stílusában kiviteleztem. Még a postai címzést is az ember félreteszi egy külön mappába, mert lehet, hogy az 2 év múlva is aktuális lehet. A legfontosabb, hogy az eszközeinkkel tudunk a DVD videót, vagy AVI, MPEG, tehát különböző a Windows Media Player-rel lejátszható fájlokat is csinálni. Itt én külön gyűjtöttem azokat a képeket, amelyek mint egy háttérként, alapként végigvándorolnak, pontosabban én sem kellett rajtuk végig. Van olyan, amely jó hosszan úszik, és itt a mozgások irányát és a sebességét megfigyelték. Nagyon fontos, hogy ezek szerves összhangban legyenek, tehát egy sebesség ne törjön meg véletlenszerűen egy más irányú, más sebességű két mozgás, mert azt a néző, még hogyha azt a modern kísérletet is szántuk, hibának könyvelhet. Tehát nagyon fontos, hogy a zenéből, a zeneritmusából kiindulva a képi váltások és a svenkelések, zomolások ritmusát is ahhoz az időhöz igazítsuk. Tehát itt kép és hang ilyen értelemben is szervesettséget élveznek. Nem beszélve arról, hogy megfigyelhették, hogy itt a témák úgy kapcsolódnak egymáshoz, hogy például a kapuk, lakatunk száma az egy külön egységet, blokkot képeztek. Nem azért, mert nem voltak jobb képeim, és valahogy a műsoridőt ki kellett tölteni a látványra, hanem azt figyeltem meg, hogy szerintem a szociológiában, hogy vannak bizonyos tárgyi eszközök, a környezet elemei, amik nagyon beszédesen utalnak az ott élő emberek kultúrájára, ami lehet a mesterségek birtoklását, eszközök használatát, a szegénység, gazdagság nyomait, a népi, a városi, tehát a falusi, a városi környezet, különböző népcsoportok környezetének az illusztrálására. Tehát ezek a bejárati elemek nagyszerűen alkalmasak. Még az is, hogy mint az előbb láthatjuk, plakátot magasztani piros. Tehát ezek az előzetes gyűjtés során kerülnek egyfajta dolgba
tehát ilyen lapányban. Nem akarom most nagyon részletezni, hiszen nincs időnk arra, amikor az ember bepakolja a nyersanyagot, a vízplatinumot ismerve, külön meg tudjuk jelölni a hang, a kép, ha használunk videókat, akkor annak is van külön gyűjtőhelye, amelyeket a munka közben a tárgyasztalunkon, a munkasztalunkon szépen bepakolunk egy-egyelembe. Azt tudjuk, de azért még egyszer hangsúlyozom, hogy néha érdemes a léptékeket megváltoztatni, tehát vagyis, hogy jobban lássam, hogy egyes képek időtartamát, a fényerejét, tehát például most megragadtam egy ilyen kis kezelő gombocskát, és szemmel látható, hogy ez a fényerőt változtatja. A különböző vetítési hosszakat pedig a magának a fizikai értelemben is csökkentem, vagy növelem ennek az objektumnak a hosszát, annak megfelelően digitálisan lefordítva már egy parancs vetítési időhossza. De számban is itt kijelzi 2,7 szekundum az A3-as képnek a vetítési hossza. Mi van akkor, amikor megmondom ezt a feliratot, és azt mondom, hogy ide egy képet szeretnék, akkor az asztalról egyszerűen beemelek egy másikat, hát a baloldali egérgombbal megakadva, és a drag and drop fogésig beemelem, és azon nyomban már a vetített kép megváltozik. Tehát szemmel láthatóan figyelemmel tudok kísérni. Ha más teszek oda, és ezt kipróbálom, tetszik, nem tetszik, visszalépek, stb. A visszalépést itt, ahol most az eget nyilat vittem, ebben tudom bizonyos réteg számít ezeket a visszalépéseket csinálni. Tehát elrontok valami, nem baj, mert a szoftver gyanúbb, mint a Photoshopnál is megőrzi a különböző fázisokat, és egyszerűen visszatáncolni ezekhez. A hangnál ott egyszerű a dolog, mert ott is hasonlóan a képnél, itt a hangerő képnél ismert a fényerő változtatásához. Tehát kijelölök egy gombot, és akkor azt lejjebb húzom, akkor a sárga vonal alatti rész az halkabban fog szólni. Tehát most közben nézem is az időt, és be is fejezem. Nem szükséges, hogy ilyen szabályokat tanuljunk meg, és azt szerint éljünk, azt szerint alkossunk. Viszont nagyon fontos, hogy amit csinálunk, azt sok-sok gondolkodás, és ha szabad ezt mondanom, a gondolkodó embernek természetesen az érzelmi, emocionális hangsúlyozással az észnek a megjelenése az nagyon-nagyon fontos. És hogyha ráléptünk egy olyan útra, ahol közönséggel találkozunk, fesztiválokon, országos vagy nemzetközi fesztiválokon bemutathatjuk a műveinket, és egy idő után van egy útunk, azokat dokumentáljuk, mert ha öregek lesznek, mint én, akkor lehet, hogy ezt fogják kérni számon tőlünk, és akkor befejezésként csak egy ilyen portfóliót mutatok, csak néhány perces időtartammal, ami azt jelenti, hogy nem összegyűjti a munkáival kapcsolatos megjelenéseket, ezt nevezik bibliográfiának, és akkor
azt jó minőségben, beszkenelve, akár egyszerű vetítésként is előadhatja. Pályázatok, támogató keresésekor az ilyen úgy csekvés nagyon is szükséges dolog, és hogyha csináltunk valami szépet az életben, voltak publikációi, voltak kiállításai, amelyekkel megfogtuk az embereket, akkor ne színéljük ezeket. Az a jó bemutatni, közreadni, az egy tisztességes dolog. A hentszegés természetesen az mindig ellenszerű dolog, de hogyha ezt a célmértékben tesszük, és nem a magunk előtérbe helyezése, mások rovására ez a cél, hanem az, hogy megmutatni, hogy mit csináltunk, mit tudunk, milyen publikációink voltak, akkor ezt elvédőt és el kell szállni, és akkor laktán ezt megmutatni. És ahogy említettem, pályázatok mellékletekén ezeket nem kell. Köszönöm szépen, én ennyit tudtam a rövid idő alatt mondani. Azért nem ajánlom fel, hogy folytassuk kérdésekkel, amikre válaszolnék, mert 11 volt a Petroperctől kezdve már zsinattal életere, és tovább is adnám neki. És én megköszönöm a figyelmeteket, vagy a figyelmét, és hasznosítsák azt, amit lehet, és akkor végül a Sándor.